Tényleg mutatja, hogy nyomja meg. Nem, a Éva elkezdte a érdekes ezt a vissza. Ahogy viszél. Szuper, gyere hozzá! Jó? Jó. Előbb szó és utána. Gyere, megyünk. Hoppá, gyere. Hoppá, tartsák. Bizony. Ugyan. Az igen. Tartott. Igen. Hát, a kis kutya. Gyere, Manó. Hogy? Gyere. Melyik? Az anyja ugyanúgy tűnnek? Az érdekes. Nem, ez a... Ez a Kéni az anyja neki. Ez egy másik kutya. A másik kutyám az akvárius, aha. Kövi. Végető urat húzom, ez? Ez a Kéni. Nem, tekkér. Meg a ló. Aha. Kötjel. Jó. Az igen. Ágán. Szuper, jó gyerek. A formás. Szuper. Úgy bizony, igen. Az igen. Nagyon jó kutya. Tyson. Jó gyerek. Szuper kutya. Jön! Úgy bizony. Szuper vagy! Gyere, Náza! Gyere! Szuper! Jó gyerek! Ugyan. Ezt nem fogja rendesen már. Ahogy bizony. Ügyes, pont! Ez egy hibájának a szapának. Nagyon hosszú a pengéje, és ha épp rossz a pozíció, akkor... Oké. Köpi, ne fosszál! Nincs olyan, akkor Gyere! Söp! Bizony! Szuper, gyere! Gyere, hozzakor! Jaj. Szuper, ez nem jó. Én. Gyerünk! Jön! Gyere, Fortuné! Úgy bizony! Szuper vagy, gyere, Manó! Gyere! Érdekes, hogy jól fogja meg, később löki ki, most jól fogja még. Ugyanúgy fogja előbb, és csak áll. Ugyan. Fogjad akkor! Az igen! Ez Az igen, Márta. Az igen! Ugyan. Kicsit gyerünk, fogjad! Úgy bizony. Az, nagyon jó kutya vagy! Szuper vagy! Áll. Szuper, gyere! Lejjebb ment egy kicsit értések. Gyere. Fogod? Ugyan jó! Fogjad! Ilyen puszi. Áll. Beszélve beváltod. Jó. Ilyenkor jutalom, Ügyes vagy! azt tartatja. Most elveszít vele. Gyere gyorsan! Jó! Úgy bizony. Gyere, Manó! Gyere! Nagyon jó. Gyere, hogy! Gyere vissza! Szuper vagy! Te látsz még valamit? A fehér pólót. Jó? Néha bebízom a szemet. Most el tudok jönni. Gyere, jó. Régiben mehet ki, régiben elején volt jó. Mikor véget elején. Jó fogás elég volt, majd tart, amikor magaslom, hogy taljon, hogy ne kellene zsugolni, ha jó levisz, jó? Jó, oké. Köpi?
Hozzá! Csöp! Csöp! Bocsi meg! Úgy bizony! Nagyon jó, gyere Krisztán! Nálda! Jó, Marika jön? Gyere, gyere, gyere! De szintén szóval az sem biztos, hogy benne volt a kutya. Ebbe az utóbbi